Sziasztok! Üdv egy újabb bevásárlós videóban, és kivételes alkalmak egyike, hogy az Aldiban voltunk bevásárolni, ilyen heti nagy bevásárlásra. Amint azt láthattátok eddigi bevásárlós videókban, 99%-ban a Lidlben szoktunk vásárolni. Ez ugye azért van, mert nekünk az esik legközelebb, az Aldi sincs olyan messze, de pont annyira van távol, hogy nem a rendszeres heti túránk része. Viszonylag izgatottan indultunk el az Aldiba, hisz ugye nagyon régen volt már, hogy oda ilyen heti bevásárlásra mennénk el. Általában akkor szoktunk csak oda menni, hogyha jövünk hazafele, és akkor pont útba esik, és esetleg kell itthonra kenyér, vagy valami apróság, akkor szoktunk csak bemenni, de amúgy meg tényleg nem esik útba. A videó végén, mint mindig, ismételten elmondom amúgy azt, hogy ugye mennyibe került, amit vásároltam, hogy mi lesz a menüterv a jövő hétre, de most kivételesen azt is elmondom, hogy ugye milyen élmény volt az Aldiban vásárolni, így nagyon hosszú idő után, összehasonlítva egy kicsit a Lidl-lel, úgyhogy mutatom is, hogy miket vettünk. Kezdjük így a sajtok felvágottak terén. Vettem egy ilyen krémsajtot. Krémsajtnak lehet ezt hívni? Most hirtelen nem is tudom, hogy mi a magyar ömlesztett ugye sajtkrém. Egy ilyet vettem, mert erre még emlékeztem, hogy ezt annó én nagyon szerettem, és most úgy döntöttem, hogy akkor legyen egy ilyen itthon is. Férjem választotta ezt a majdnem fél kilós, 400 grammos sajtot, hogy akkor valami különlegesebb sajtot vegyünk, amit ugye máshol nem tudunk megvenni. Vettünk 4 féle felvágottat, majd azt valószínűleg az árból is látjátok, hogy nem az volt most a cél, hogy úgy kifejezetten, nem tudom, csak az akciós termékeket, meg hasonlót vásároljunk, hanem inkább olyanokat, amit ugye nem vettünk eddig, vagy hát nem nagyon régen vettünk már. Vettünk egy ilyen zöldséges szeletet, egy ilyen turista felvágottat, egy angol szalonnát, és egy ilyen, mi ez? Hát ez valami marhahúsos felvágott, természetesen a férjem választotta, ő szereti az ilyen nagyon különleges dolgokat, úgyhogy ezt a 4 felvágottat vettünk. Hát 2-3 felvágott talán van még a hűtőben, meg egy mozzarella, szóval nem vittük túlzásba a sajtok meg a felvágottak vásárlását. Bekerült a kosárba egy ilyen csípős körözött, egy majonéz. A Lidlben nem szoktam majonézt venni, mert ott melyik az a másik márka, most hirtelen nem jut eszembe, azt lehet venni csak, és én a Globus szeretem nagyon, vagy hát mi a Globus szeretjük nagyon, és itt ugye az Aldiban ilyet lehet venni, úgyhogy amúgy is elfogyott, és akkor most megvettük. Egy csomag fürtös paradicsom, fél kiló, 3 darab kápia paprika, 2 darab répa, egy csomag újhagyma, és 4 darab ilyen gála alma. A laktózmentes szekcióból vettünk ugyebár naturjoghurtot. Itt most ugyanúgy 3-at vett a férjem, de ezek ugye majdnem dupla olyan nagyok, mint amit a Lidlben szoktunk venni, szóval most ez ki fog tartani egy jó darabig. 2 darabot vettünk ebből a tehéntúróból, mert az egyiket majd egy pogácsához szeretném felhasználni, a másikat meg majd a zapkásánkba. Vettünk egy laktózmentes tejet, olívabogyót, ugyebár tudjátok, hogy nagyon szeretjük, viszont a Lidlben nagyon ritkán van, hogy olyat lehet venni, ami nincsen kimagozva, és itt az Aldiban volt, úgyhogy ebből vettünk egy üveggel. Vettem 1 kiló búzalisztet, ez teljesen elfogyott itthon, és akkor a húsos szekció, egyszer egy fél kiló sertés darált hús, aztán egy majdnem 700 grammos csirkemell, illetve 2 csomaggal ilyen marhagulyás kockát vettem, ebből majd leves lesz, ennyit már elárulhatok. És akkor ennyi is volt ez a bevásárlás az Aldiban, de jövök is azzal, hogy akkor mennyibe került, mi lesz a menü, és hogy milyen élmény volt. Itt is vagyok, elpakoltam gyorsan minden a pultról. Szóval 18.164 forintot fizettem, és van egy de, mert többet is fizethettem volna, viszont viszonylag sok termék volt, amit nem találtam, vagy nem volt olyan állapotban, hogy szívesen megvettem volna. Ezekre is rátérünk mindjárt. Mielőtt úgymond az Aldiról adok egy kis véleményt, tényleg hozzá szeretném tenni, hogy ez az az Aldi, ami hozzánk van közelebb, ez valószínűleg nem vonatkozik mindegyik Aldira, mi már tényleg nagyon régen voltunk, valószínűleg nagyon megszoktuk már azt, hogy a Lidlben hogy vannak a kialakítások, a termékek, meg hasonló. Inkább tényleg észrevételeket szeretnék mondani, tehát semmiképpen nem szeretném lehúzni az Aldit, hisz ugye most egyszer voltam ott, viszont több olyan élmény is ért, ami inkább negatívabb észrevétel. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok velem,
majd most hallgassátok végig, és kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy egyrészt ti Lidl vagy Aldi pártiak vagytok, és vagy hogy milyen gyakran jártok ugye Aldiban. Ami miatt ugye nem lett több ez az összeg, mert, és most előveszem a kis puskámat, hogy mi maradt rajta ugye a bevásárló listámon. Kalifornia paprikát nem azt mondom, hogy nem találtam, de olyanok voltak, én ugye pirosat szerettem volna venni, mert hogy a jövő héten egy olyan fajta ételt szeretnék csinálni, amit én piros Kalifornia paprikával szeretném elkészíteni. 3-asával voltak csomagolva, 2 zöld, 1 piros Kalifornia paprika, viszont nagyon picik voltak, és az meg arra nem jó nekem, hogy ugye megtöltsem, mert megtölteni szeretném. És ezáltal ugye ezt nem vettem. A másik, ami egyáltalán nem volt, ott volt 4 darab üres doboz, az a banán. Akik nézik a csatornát, és láttak már jó pár bevásárlós videót, láthattátok, hogy mi azért azt rendszeresen tényleg hetente vesszük, egy ilyen 5-6 darab, ami ugye így rajta van egy ilyen kis fürtön, azt egyáltalán nem tudtunk venni, tehát nem is az volt, hogy már nem tudom, fura állapotban volt, és ezért nem akartam megvenni, teljesen le volt fogyasztva. A másik a TV paprika. Ezt sem vettünk, mert volt, viszont nagyon fonnyadtak voltak már, és ugye én ezt nem ma vagy holnap szeretném felhasználni, hanem egy pár nappal később, és akkor addigra már valószínűleg még fonnyadtabb lesz. A másik, amit nem vettünk, és ugyanúgy rendszeresen szoktuk venni így hetente, az az uborka. Egyrészt 1 darab csomag volt, amiben 2 darab uborka volt, és már annak is a vége, tudjátok, amikor így kezd egy kicsit besárgulni, inkább vagy úgy barnulni, nem is tudom, hogy hogyan mondjam, nem volt kedvem azt az uborkát megvenni. Az utolsó dolog, amit nem vettünk, az krémsagy, és se laktózmenteset, se simát nem találtunk egyáltalán. Most lehet, hogy az pont elfogyott, a lényeg, hogy azt sem tudtunk venni, úgyhogy ezek miatt a termékek miatt holnap el kell menjek a Lidlbe, hogy egyrészt ugye legyen a reggelihez is, meg úgymond az ételekhez, amit ugye a jövő hétre tervezek. És akkor itt rá is térnék arra, hogy mi az első úgymond ilyen negatív észrevétel, és ezt már amúgy másoktól is hallottam, hogy az Aldiban ez a zöldséggyümölcs felhozatal, ez nem a legjobb, és fele dolgok nem voltak feltöltve. Nem tudom, hogy ez miért van, mi csak hogy elmondjam, pénteken este 6-kor mentünk. Szóval én azt gondolnám, hogy az úgy egy ilyen busy időszak, és hogy esetleg fel kéne, hogy legyen töltve, vagy lehet, hogy pont ezért volt lerabolva minden, tényleg nem tudom. Csak azért mondom ezt így furcsálom, mert hogy a Lidlben ilyet nem tapasztaltam még, az, ami hozzánk van közel. Lehet, hogy pont egy rossz időpontot, napot fogtunk ki. Azok a zöldségek vagy gyümölcsök is, amik úgy ott voltak, nem voltak annyira bizalomgerjesztőek. Szóval nem tudom, hogy ti jártatok-e már így, de nem annyira hozta meg ez a része a kedvemet ahhoz, hogy az Aldiban most azért menjek, hogy zöldséget vagy gyümölcsöt vegyek. Ezt most úgy el is tudnám engedni, persze már rögtön az elején ugye a bevásárlásnak az, hogy egy csomó mindent itt nem tudtam beszerezni, az már úgy kicsit lehangolt, miközben vásároltunk, de jó, oké, menjünk tovább, folytassuk. Ami egy kicsit úgy zavart, és persze a Lidlben is van, hogy árut feltöltenek, ugye így napközben, meg mikor máskor, amikor ugye nyitva vannak, de itt az Aldiban úgy éreztem, hogy folyamatosan útban vagyok. Én tényleg nem tudom, hogy lehet, hogy nem kell többet pénteken este menjek, vagy megnézni egy másik időpontot, de folyamatosan hatalmas rekeszek voltak kint, főleg a felvágottas sajtos szekciónál, ott legalább 3 ilyen, minek mondják ezt, ilyen tolókocsi ott kint volt, és ugye egy srác szerencsétlen pakolgatta a termékeket, de így meg olyan nehezen tudtál hozzáférni a dolgokhoz. Tényleg azt éreztem, hogy gyorsan kell elvegyek valamit, hogy egyrészt más vásárló is hozzáférjen, meg hogy akkor a srác is tudjon tölteni, nem tudom. Szóval ez úgy olyan érdekes volt, hogy miért egyszerre van kint ennyi minden, hogy én azt gondolnám, hogy ugye mivel a péntek este az egy ilyen forgalmas időszak, hogy akkor erre úgy odafigyelnek, de mondom, itt most csak lehet, hogy én voltam szerencsés, vagy mi voltunk nagyon szerencsétlenek, hogy ez így egyszerre összejött minden, és ezáltal nem a legjobb élmény volt a vásárlás, de sajnos tényleg így éreztünk. A másik, ami úgymond szerintem a Lidlben sokkal jobban működik, az az, hogy a laktózmentes dolgok azok úgy egy helyen vannak. Tehát nem kell végig mennem, hogyha bizonyos termékeket, ugye tejtermékeket szeretnék venni, hogy akkor most itt a joghurtoknál hol találom meg a
laktózmentes joghurtot, vagy most akkor hol van a tejföl. Értitek, igazából ez így a kényelem az, amit úgy hiányoltam. Nem az volt, hogy nincsenek laktózmentes termékek, csak ugye el voltak vegyülve a rendes termékek között. Tehát szerintem a Lidlben ez úgy jobban meg van oldva, mert akkor tényleg sokkal jobban szem előtt van, inkább így mondom. Mivel ugye húsokat is vettünk, ami úgy feltűnt, hogy talán amúgy azt mondanám, hogy a húsfelhozatal is jobb a Lidlben, nagyobb a választék. Ismételten mondom, abban az Aldiban, ahol mi voltunk, nem tűnt olyan nagynak, és azért azt gondolom, hogy tehát hogy szerintem ez egy átlagos méretű Aldi, de mégis azt gondolom, hogy a húsfelhozatal szerintem a Lidlben sokkal nagyobb. Amit nem tudom, hogy elkezdenek-e bevezetni, vagy sem, de hogy a Lidlben én imádom az önkiszolgáló kasszát. Nincsen vele semmi gond, hogy most nekem kell pakolgatni és lecsippenteni, meg hasonló, de szerintem sokkal jobban felgyorsítja a folyamatot. Tehát a Lidlben, ahova mi járunk, ott most már nagyon régóta van önkiszolgáló kassa, és amúgy flottul megy, soha nincs ott sor. A rendes kasszáknál sincsenek ugye nagy sorok, tehát most megértem azt, hogy nem mindenki szereti ezt a fajta vásárlást, és nincs is ezzel semmi gond, maradjanak rendes kasszák is, mert egyrészt akkor van munkája a kasszásnak. Hogy az Aldiban is szerintem itt, ami hozzánk van közel, simán lehetne erre lehetőség, hogy ugyanúgy egy ilyen 4 vagy 6 önkiszolgáló kassa legyen, és fel lehetne gyorsítani a sort, mert ugye hát péntek este mentünk, nem voltunk egyedül az Aldiban, és hatalmas sorok voltak, szóval nem tudom, hogy tervezik-e, hogy lesz-e ilyen a jövőben, nem olvastam róla, vagy hasonló. Itt még nincsen, és ráérünk, nem erről van szó, nem siettünk sehova, csak inkább ez így egy észrevétel, hogy a Lidlben én nagyon szeretem ezt az önkiszolgáló részt. Most lehet, hogy egy kicsit sok negatívot mondtam, de azért gondoltam, hogy elmondom a véleményemet, mert azért is mentem az Aldiba, vagy hát mentünk az Aldiba, mert páran írtátok, hogy mikor lesz esetleg Aldis heti bevásárlás, és ugye, mint azt mondtam ugye a videó elején, nincsen túl messze, de túl közel se, tehát ezért mindig a Lidlben szoktunk menni, hisz ugye az van a legközelebb. És megmondom őszintén, ezután az élmény után, vásárlás után nem biztos, hogy túl hamar mennék még egyszer, mert annyira meg nem láttam ott olyan nagyon különleges dolgokat. Persze nem néztünk annyira körbe, de egyelőre nem érzem azt, hogy nem tudom, a következő egy hónapban újra elmennék bevásárolni így a hétre. De nem tudom, hogy nektek vannak-e ott esetleg kedvenc termékeitek, amiket meg szoktatok venni rendszeresen, és esetleg csak az Aldiban lehet kapni, vagy ami az Aldiban van, ugye az sokkal finomabb, mint ami máshol van, nem tudom. Írjátok meg, nagyon kíváncsi vagyok, mert lehet, hogyha több ilyen infót kapok, akkor hát ha újra kedvet kapok arra, hogy elmenjek az Aldiba. Na de azt hiszem, akkor most eleget panaszkodtam. Térjünk rá arra, hogy akkor mi lesz a menü a következő pár napban. Természetesen a menü úgy fog alakulni, amit be tudok szerezni majd akkor a Lidlben is, de ezt terveztem lényegében csinálni. A holnapi napon lesz gulyásleves, egy nagy adagot szeretnék ismételten csinálni, hogy másnap is tudjuk majd fogyasztani. Úgyhogy nekünk holnap csak ez lesz, most nem csinálok hozzá semmi plusz ilyen, nem tudom, desszertet vagy hasonlót, azt inkább másnapra, amikor valószínűleg úgymond ugye kevesebb adag marad, és hogy akkor legyen valami plusz kis étel, meg fogok csinálni egy egyszerű diós tésztát, mert anyumtól kaptam még darált diót, és azt szeretném minél hamarabb felhasználni, szóval ez a cukros diós tészta lesz, ami nem egy agysebészet. Akkor utána szeretnék csinálni, vagy hát valamelyik nap, ez a sorrend az még változhat, ugye ilyen kaliforniai paprikával töltött bulguros darált húsit, sajttal leszorva, tudjátok, így be a sütőbe. Már úgy kitaláltam nagyjából, meg láttam így recepteket is, miket tudnék úgy összekombinálni, de valami ilyesmit képzeltem el, ami úgymond benne van a köret is, tehát hogy nem kell mellé semmi más csinálni, csak ez így megy a sütőbe. Úgyhogy ehhez szeretnék majd kaliforniai paprikát venni. Akkor egyik nap szeretnék csinálni egy ilyen Cajun, nem tudom, hogy ezt így kell ejteni. Ide rakok egy képet, hogy tudjátok, hogy miről beszélek. Egy ilyen fajta szaftos csirkés tésztát. Már megnéztem, mielőtt ezt a videót elkezdtem felvenni, hogy ezt hogy kell kiejteni, remélem, hogy jól emlékeztem. A lényeg, hogy ez egy ilyen szaftos, paprikás, csilis tészta, és akkor lesz még ugyanúgy tészta, de inkább leves. Láthattátok ugye, hogy még mindig vannak kis garnéláim, és akkor szeretnék csinálni egy ilyen garnélás kókuszos levest, mert
a hűtőben is láthattátok, hogy még van egy kis üveg kókusztejem, és szeretném minél előbb felhasználni, hogy nehogy baja legyen. Úgyhogy ezek az ételek lesznek így a következő pár napban, mondom, a sorrend az most még én se tudom, ami biztos az az, hogy holnap gulyásleves lesz, a többi az úgy változik, ahogyan vagyunk. A lényeg, hogy a gulyáshús kivételével igazából minden más húst azt beraktam a fagyasztóba. Remélem, hogy még így is, hogy volt egy kis panasz sorozat, tetszett ismételten ez a bevásárlós videó, ha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk akkor. Sziasztok!